Sziasztok, ma dánzsemlét fogunk készíteni. Ha életedben soha nem csináltál még zsömlét, vagy nem foglalkoztál keltésztával, akkor is egész nyugodtan kipróbálhatod és elkészítheted ezt a zsömlét, hiszen nem kell dagasztani, csak össze kell keverni, és majd az idő fogja elvégezni nekünk a munkát, és mégis egy csodálatosan finom, ízekkel, rostokkal teli egészséges, tápláló zsömlét tudunk készíteni, amiben répa van, zappehely, teljes kiölésű liszt és rengeteg egészséges mag. Ez a zsemle, hogyha nagyobb méretben készíted, akkor ideális akár egy vegán hamburgerhez is, illetve szendvicseket is készíthetünk belőle. Én most egyébként egy ilyen vegán tojáskrémes változatot készítettem. Ebből az adagból, ha nagy zsömlét csinálunk, akár 10 darab is kijön, ha kisebbeket, akkor 12-14 darab is, de lássuk, hogy hogyan is készül. Először bekeverjük a tésztát, az élesztős vízzel kezdünk, a fél liter vízbe hozzátesszük a 20 g élesztőt, és elkeverjük. Egy tálba teszünk 500 g lisztet, zappelyhet adunk hozzá, teljes kiölésű lisztet, sót és a reszelt répát, egy kicsit összekeverjük, és mehet hozzá az élesztős víz, egy picit megint átkeverjük, és jöhet hozzá a házi növényi tejfölünk. Ha nincsen házi tejfölöd, akkor természetesen a bolt is kiváló. Látszik, hogy milyen magas hidratáltságú, ezt ugye kézzel nem is lehetne összegyúrni, és már meg is vagyunk vele, ennyi volt az egész, tetejére pedig egy magkeveréket fogunk szórni. 5 féle magot használunk, fekete szezámmagot, szezámot, mákot, napraforgó magot és tökmagot, természetesen nem muszáj pont ezeket a magokat, amilyet szeretsz, az a lényeg, hogy minél többféle mag legyen, és az összes mennyisége az 2 deci legyen, tehát addig szedjük a bögrébe, amíg elérjük a 2 decit, és ezt rászórjuk a tészta tetejére, becsukjuk a tetejét, és 10 órára betesszük a hűtőbe. Amikor ez letelt, kivesszük a pultra, és kb. 2 órát még hagyjuk, hogy visszamelegedjen szobahőmérsékletre. Egy nagy merőkannállal szedünk ki a tésztából, és gombócokat formálunk belőle. Én most nagy zsömléket szerettem volna készíteni, így 6 darab fért a tepsire, és egy fém karikát szoktam köré tenni, hogy ne oldalra terüljön, hanem fölfele emelkedjen. Opcionálisan tehetsz rá egy kis sót, és most már csak az marad hátra, hogy még hagyjuk őt még 30 percig utókálni. 15 perc leteltével bekapcsolom a sütőt, mert annak körülbelül szintén 15 perc kell, és így mire letelik a 30 perc, addigra a forró sütőbe be tudjuk tenni, 220 fokon 30 perc alatt gyönyörű ropogós pirosra megsütjük, és kihűtjük, és készen vagyunk vele. A tészta másik felét vagy kisütjük a következő körben, vagy visszatesszük a hűtőszekrénybe, és akár másnap is újból frissen kisüthetjük. Köszönöm, hogy ma is itt voltatok velem a konyhámban, várlak szeretettel máskor is. Sziasztok!